Sziasztok! A mai videóban nem a megszokott tartalmat kapjátok tőlem, ugyanis a negatív kritikákra, kommentekre vagy épp gyűlölködésre fogok nektek reagálni. Természetesen egy videótartalmat találsz, és gyorsabban ki tudod keresni, hogy melyik az a téma, ami téged érdekel. Én úgy gondolom, hogy hosszú lesz a mai videó, lesz benne kamionozás is, miközben én itt vlogolok, néha beteszek majd nektek ilyen utazási felvételeket, ugyanis nemrég jöttem át a Reschen passon, Ressián keresztül, és ezt nézhetitek meg tetőkamera nézetből, csodálatosan szép a hely. 4 éve kezdtem a videózást, és eljutottunk ugye arra a szintre, közösen jutottunk el arra a szintre, hogy Európa egyik legnagyobb kamionos csatornáját tudtuk itt összehozni. Ha a Trucking Girl visszajött Európába, akkor legjobb tudomásom szerint a második helyezett ez a csatorna kamionos témában. Ha a Trucking Girl továbbra is Kanadában van, akkor pedig az első számú kamionos csatorna ma Európában. Magyarországon ugye maximálisan az első helyen vagyunk, illetve autós témában is bármi hihetetlen, mi vagyunk Magyarországon legjobb tudomásom szerint a legtöbb feliratkozóval rendelkező csatorna. Ha pedig ilyen szép számokkal büszkélkedik egy csatorna, egy közösség, én úgy gondolom, nem lehet csak egyoldalúan tekinteni a dolgokat, hogy minden szép és minden jó. Van mindennek másik oldala, én sem vagyok tökéletes, sőt egyáltalán nem vagyok tökéletes. Úgyhogy kezdjünk rögtön egy ilyen visszatekintéssel. Többen kérdeztétek, hogy mi lesz, amikor elérem majd a 100 000-es feliratkozást, lesz-e külön videó, ugye erre készítettem nektek az Álom Kamion című videómat, amit ugye édesanyámnak ajánlottam. Én úgy gondolom, azt a videót még ki fogom nektek elemezni, mert lehet, hogy láttad, de lehet, hogy nem is értetted, hogy abban mennyi munka volt, mennyi kreativitás kell ahhoz, milyen üzenete van egy ilyen videónak, mert nem csak leültél el és valamit láttál, hanem annak minden egyes elemének volt üzenete. Például az elején a könyv, az azt jelentette, hogy ne szégyelj másoktól tanulni, mindig hallgass meg másokat, és utána menj az utadra is, magad alkosd meg azt, amit te szeretnél majd követni, de mindig jár nyitott szemmel, ne csak egyet hallgass meg, mert az nem jó. 1, 2, 3, 4 ember tanulj másoktól, ez az én véleményem. Tehát mondjuk annak a videónak az elejének ez volt az üzenete, még mondjuk a végének, hogy belemenjek, amikor azt látod, hogy jön a kamion távolból, te lehet, hogy ennyi jött le, mögötted az eső, mögötted a ború, a vihar, az, hogy meghalt édesanyám, de nekünk viszont előttünk az út, és mennünk kell tovább. Hátra kell hagyni a szomorúságot, és mennünk kell tovább. Tehát a videózás önmagában egy nagyon jó önkifejezési forma, ki tudod fejezni vele az örömödet, a bánatodat. Na de, míg eljutottunk ide, én úgy gondolom egy magasabb szintre, mint ahonnan indultunk. Az egyik legnézettebb videóm, és ha valaki ma rátalál a csatornára, ugye ezt a 10 balszerencsés videót nézi meg, bevallom nektek, hogy ezt a videót én szívem szerint letörölném, de akkor egyúttal szemen is köpném magam a tükörbe, mert nem ismerném el a régi önmagamat. Tehát az valakinek lehet, hogy ez egy vicces dolog volt, hogy az ember ott káromkodik, buta, nem tudja, mit kell csinálni, elmentünk ugye építkezésekre, káromkodtam többször. Ez azért is lehetett, mert nem tudtam, nem jó volt a nyelvtudásom, nem tudtam, mit kell csinálni, tehát képeznem kellett önmagam, hogy eljussak egy nyugodt, lelki békét megtaláló szintre. Alex beletrollkodik, mint mindig. Ez egyébként a WhatsApp, így szoktunk kommunikálni. Tehát a régi videóim nézzétek, először is kezdjünk a hangvétellel. Szerintem rettenetesen rossz volt a hangvétel. Ezt annak tudnám be, hogy nagyon el voltam vonulva az emberektől, én nagyon régóta elhagytam a közösséget, ugye a parkolót, nem kerestem mások társaságát, éltem a kis remetei életemet, hazamentem a családomhoz, és utána be az erdő közepébe, tehát ne is lássak embert. Még nem ugye jött a YouTube, és innen ered az, hogy az eleje az egy ilyen esetenként, több esetben pökhendi, nagyképű, káromkodó, nem jól kommunikáló ember, nem is az, hogy szégyel, de végül sok esetben szégyellem, meg volt benne maximális a segítő szándék, csak tudod, nem mindegy, hogy az ember
Úgy segít, hogy ül a magas lovon és lefelé beszél, vagy leszáll a lóról és együtt sétál a másik emberrel. Lehet így is beszélni, meg lehet úgy is beszélni. Én inkább a ló melletti embernek tartom magam rossz kommunikációval, tehát soha nem akartam senkit lenézni, de mégis több esetben az jött le, hogy majd én megmondom a tutit. Nem állt szándékomban ezt tenni. Ha mégis valakit ezzel megbántottam, úgy gondolom, van egy nagyon jó tulajdonságom, azt tudom mondani, hogy idejövök, belenézek a szemedbe, ahogy én szoktam mondani az embernek a pofájába. Ezt valaki sértésnek veszi, ez egy ilyen slang, semmi több. Az arcodba belenézek, azt tudom mondani, megbántottalak vele, elnézést kérek érte. Bennem magam ez a jó tulajdonság, ha már pedig akkor bratyiztunk, akkor nyissunk egy sört. Ezen a csatornán még szerintem ilyen nem volt. Na jó, hát ez 2,4% meg volt tőlem, leszek valami hű, de nagy parkolói kamionos, de ez van, ez egy Radler, én mondjuk ezt szeretem, mert kicsit így hűsít, ha már itt héderlek Olaszország egyik ipari parkjában. No, ha megittuk a közöset, egészségedre, akkor most már elmondhatjuk, hogy szóba állunk egymással. Na, tehát először is a hangvételre ez volt az első jellegű probléma, és ezen nagyon sokat dolgoztam. Nagyon tudom ajánlani, nagyon jó személyiségfejlesztő egyébként ez a kamerázás, ugyanis vissza tudod magad nézni. Eleinte ugye normálnak látod, mert hát ilyen vagy. Majd később, ahogy lépsz előre, azt mondod, hogy fú, ez itt tök ciki, vagy ez itt nem jó, és fejlődsz. Nézzétek vissza a régieket, mennyire nem voltam kommunikatív, hogyan fejeztem ki önmagam, és nézzétek meg a mait. Rengetegen azt mondjátok, hogy ember, eszméletlen a változás, de ne töröld azt, mert az is te voltál. Ahogy régen az volt, amikor pókereztem, vagy egy kis csicska voltam, és így tovább, az is én voltam. Haladunk előre, ez az élet. Ugye, ahogy mondják, hogy majd egy idős ember mennyire bölcs. Igen, mert indult valahonnan, és eljutott valahová. És ez tök jó, amikor vissza tudod magad nézni. Otthon kezelhetetlen például a gyerek, én szívem szerint kipróbálnám ezt, hogy egy kezelhetetlen embernél, akár egy részeges apukánál, vagy egy rossz gyereknél lekamerázom, és utána leültetem. Nézd, te ilyen hülye vagy. Te látod? Te ilyen hülye vagy ember, ezt csinálod a családdal. Tehát, hogy vajon mit szólna rá, hogy egy pszichológusnak erről mi a véleménye? Használja ezt valaki? Szerintem beválhat. Vagy rettenetes, még nagyobb káromkodás lesz belőle, mert hát szégyelli önmagát igazából. Na most én így voltam ezzel. Még egyszer mondom, a régi videóim nekem nem tetszenek, tartalmilag rendben vannak, hangvételben nem. Más emberekkel foglalkoztam, ez egy óriási hiba volt. Ez rettenetesen hiba volt, ez benne volt még nagyon a közelmúltban is a videóimban. Tudatosan zártam ki belőle magam, és a jövőben a videók előtt, mint egy gyógyszerreklám, úgy fog kezdődni mondjuk a betanító videók, hogy ez egy ember véleménye, ez egy kamionos véleménye, ez Dajka László tapasztalata, véleménye, se több, se kevesebb. Ez nem a tuti. Mégis az jött le pár videóból, hogy én most megmondom a frankót. Valaki ezt szerette. Azt mondta, hogy Laci, figyelj, bízok benned, fel tudsz mutatni valamit, ugyanis nem a parkolóban, nem a fotelban, nem egy Facebook profil vagy, hanem te nem csak elmondod, bemutatod, és ez hiteles. Az, hogy az most a tuti, vagy nem a tuti, van más megoldás, nincs más megoldás. Hitelesebb, mint az, aki leírja, és elmondja, hogy én vagyok. Ezzel is szoktam védekezni, hogy le lehet itt írni nagyon sok mindent Facebook kommentben, melyikünk a hitelesebb. Te leírod, én bemutatom, én vállalom az arcot, te egy Facebook profil vagy. Tehát ennyi igazából általában a különbség, de a kommunikáció, mondok egy nagyon egyszerű példát. Vezetem a kamiont, felteszed a lábad az ablakba. Ez az én véleményem, hogy az egy nem szép dolog, de amikor elkezd alfelé menni a megnyilvánulás, hogy az egy mekkora egy paraszt egy ember, hogy felteszi a lábát, akkor az egy nem jó. Én nem teszem fel a lábam az ablakba, mert balesetet idézhetek elő, érted? A véleményemet mondom el, nem más ember kritizálok vele. Ugye régen nagyon sok volt az ilyen a videóban, hogy nézzétek már, beállnak a parkolóba, húgyszag van, dáridó van, zenebona van, és így tovább. Ezzel mi értelme volt másokat leszólni? Nézd, nem állok be a parkolóba. Ide állok az ipariparba, mert nekem itt jó. És elmondtad. Nem tetszik? Hát nem tetszik. De mégse bántottál meg vele senkit. Tehát ezek a kommunikációban úgy gondolom sokat kellett fejlődnöm, sokat kellett gondolkodnom. Egyébként erre magamtól jöttem rá, illetve
És térjünk ki itt most a negatív kommentekre, hogy én törlöm a YouTube alatt a negatív kommenteket. Igaz-e, avagy sem? Közben kapcsoljuk be egyébként így akkor a tetőkamerát, és jöjjön egy ilyen kamionos videós rész is, jó, hogy ne csak engem nézzetek. Egyébként remélem tetszik, itt a softbox itt van velem szemben, jobb remélem most már a megvilágítás, majd talán még beteszünk még egyet. Tehát, hogy törlöm a kommenteket, igen. Igen, azért törlöm, mert és akkor itt először is fogalmazzuk meg, mi a negatív komment, mi a kritika, mi a leszólás és a gyűlölködés. Van többféle formája. Az első, a negatív, építő jellegű kritika. Ez azt jelenti, hogy te elmondod a te véleményed, mint ahogy én is végül is elmondtam, hogy minek állsz be a parkolóba, mert mondjuk ott húgyszag van, vagy pisiszag van. Ez az én véleményem. Ha csak ennyi lenne, ez egy leszólás lenne, de mivel én hozzáteszem, én beállok az ipari parkba, mert onnan el tudok menni jobbra-balra, tudok menni bicajozni, futni, nem egy ketrecben állok, és így tovább. Tehát volt egy negatív, és kaptál egy pozitívat. Sajnos, amit én kapok, mostanában nagyon-nagyon keveset, tehát azt látod, hogy van 100 dislike. Azt hinnéd, hogy akkor van mellé 100 negatív komment. Tévedsz. A nullával egyenlő. Semmi nincs, olyan ritkán jön negatív, hogy én sem értem, hogy mondom, miért nem írja le? Hát én lennék a legboldogabb, ha leírná. Csak vagy úgy fogalmazta meg az ember, na figyelj majd egy kisfiam. Tehát először is én egyikőtöket sem szólítottam meg soha személyeskedve. Nem becézgettelek, ez nagyon fontos. Én megtisztelem a másik embert, bármennyire gyűlölöm, mert éppen úgy viselkedik az emberrel, megtisztelem azzal, hogy a nevén fogom szólítani. És még egyszer mondom, ne becézgess. Nem vagyok gyökér, se uzi, se semmi. Van egy nevem, az lehet kolléga, Lacika, akármi. Jó? Tehát először is. Innentől kezdve, ha így kezdted, igen, ezt le fogom törölni, mert szerintem nem tudsz kommunikálni, innentől kezdve nem velem kell beszélgetni. Aztán jön az, hogy ilyen pökhendi, ilyen nagyképűen jönnek ezek a kommentek, ha van, hogy majd nehogy már te akarj itt megmondani, mert az, amit te csinálsz, a szar. És akkor jön ez mi volt? Tehát mondok egy példát. Bemutatom, hogy én így spaniferezek. Erre jön egy komment például, hogy te mekkora hülye vagy? Hát ez szar, te akarsz oktatni. Na most egy ilyen kommentet, ha te látnál, ebből mit kaptál? Te mit tudtál meg ebből? Miért szar az, amit bemutattam? És nincs rá semmi reakció. Azért szar, mert szar vagy. Tehát, és ezekkel lehetne reggelig foglalkozni. Belementem pár ilyen negatív vitába, és rájöttem, hogy semmi értelme. Valamiért van benne egy gyűlölet, egy irigység, egy harag, valami van benne. Nem mondom, hogy irigy most erre vagy arra, hanem egyszerűen van benne valami. És nincs vele értelme foglalkozni. Ugyanis, ha valaki azt mondja, hogy egy negatívot akar megfogalmazni, mondom is nektek, hova tettem, itt van. Egyszer, kérlek szépen, úgyis kérdeztétek, ez. Ez egy 12 voltos laptop töltő. Gyári, Lenovo, tehát nem ilyen cserélgethető fejű. Azt hiszem a kamionos kütyük 4-es videó alatt volt a komment, hogy nem értem, miért használnak a kamionosok 220-as áramátalakítót a laptop töltéséhez. Ez mondjuk egy negatív kritika, igaz? És jött rá egy gyönyörű szép kifejtő, kicsit már túltolt válasz, hogy lényegében a 12-ből vagy a 24-ből csinálsz 220-at, a 220-at visszabutítod 19,6-ra, hogy laptop függő, energiát pazarolsz, le fogja szívni az aksit. Próbáld ki ezt. Itt van? Itt van. Elfogadtam a negatívot? Maximálisan. 15 év kamionozás után megmondták. Ennyi. Itt vagyok. És ajánlom mindenkinek, srácok, az aksit lényegében reggeltől estig laptopozok, én ha 45 órát itt ülök a fülképbe, és hát mondjuk az egy olyan 10 órát laptopozok, videót szerkeztek, tehát az keményen nyomja a gép, és semmi. Ezt a kamiont be nem kell indítani. Köszönjük szépen a tippet. Ugyanez van egyébként az Xbox-nál is, tehát ugye a laptop, és a monitor az 12 voltos, bár az Xbox még most 220-ról megy, de az is 12 voltra át lesz alakítva, el lesz természetesen mondva. A monitor tudom, hogy nem szabad rátenni, de most csak így össze van pakolva, azért van rátéve. Tehát a negatív kritikának így kell pontosan kinézni, hogy adok valamit, és utána kifejtem az én véleményemet, és ebből lehet vitázni. Volt egy ilyen például, hogy ugye ez kollégám, ez már szemtől szemben mondta,
Kíváncsi vagyok a véleményetekre, mert akkor ebből lehetne indítani egy vitát, hogy ahogy én elmondtam, hogy kivett az angol rendőr, megúsztam a bírságot. És a kollégám azt sérelmezte például, hogy én nem tettem hozzá, hogy ezzel én nem úszom meg a bírságot, hiszen ez leellenőrzött, de mivel nem kaptam bírságot, a következő rendőr, ha kivesz, megbüntethet. 3-an voltunk ott, és 2-en azt mondtuk, hogy hát szerintünk meg nem. Szerintünk meg, ha kivett a rendőr, lekontrollált, kaptam, nem kaptam bírságot, onnantól kezdve megtisztult a kártya. Na most itt, tehát az egyik azt mondja, hogy ez van, a másik az van, mindenki meg tudja indokolni, én így tudom, a másik úgy tudja, kinek van igaza? Hát akkor szálljatok be a partiba, és innentől kezdve jön egy értelmes csatornának a lényege, hogy én elmondom, az nem a tuti. Isten ments, dehogy a tuti. Akkor szálljál be, és mondd el, lehet, hogy van itt egy hivatalos személy, és azt mondja, hogy hát nézzétek, srácok, ez van, lekontrollált, az egy dolog, az angol volt. A belga erre 28 napra ugyanúgy vissza tud kontrollálni, és megbüntet. Fejtsd ki a véleményed, nagyon kíváncsi vagyok rá. Jó, tehát én nagyon kérlek, és én kérem, írjatok negatív kommenteket, de akkor tudd elmondani, hogy mi az, ami nem tetszett, és szerinted miért nem tetszett, és akkor erre fogok tudni reagálni. Egy a lényeg, ne személyeskedés, ne káromkodás legyen, ne egy gyűlölködés legyen, és így tovább. Tehát tudjunk emberi módon kommunikálni, hát aki nem tud, valóban én azt banolom, és igazából el lesz törölve a kommentje, mert semmi értelme a komment szekciót tönkretenni. Én vagyok a legnagyobb kamionos. Ezt nem tudom, szerintem az emberek bebeszélik maguknak, vagy valahonnan ezt látják, ugyanis te nem tudod megmutatni azt a videót, amiben én azt mondtam, hogy én vagyok a legnagyobb, és mindenki csak mögöttem van. Soha nem hallottál ilyet, akkor ide jövök, megint csak a szemedben nézek. Ha én vagyok Magyarország, vagy a világ legrosszabb kamionosa, az érdekel. Tehát bennem nincs egy ilyen verseny szellem, vagy nem is tudom, hogy én bizonygassam itt a tudásomat. Először is én minek tartom magam? Megmondom az őszintét, hobbi kamionosnak. Tehát én mindig arra készültem, hogy ebbe a kamionos társadalomba valahogy egy turistának éreztem magam. Nem tudtam azonosulni teljesen azzal az életfelfogással, amit ugye, ahogy a nagy többség éli az életét, és volt mindnap egy komment, hogy kitettem az Xbox-ot, hogy itt küldöm, hogy mindig azt kell csinálni, amit nem a többség, tehát akkor valami jót teszel, és látod, hát nincs benne semmi. Én inkább Xboxozok, vagy elmegyek futni, vagy picajozni, vagy főzőcskézek, mert nekem ez. De valaki szerint nem ez a kamionozás, mert az, hogy beállunk tényleg a parkolóba, és akkor beszélgetünk, összedöbbük, amink van, főzünk, megiszunk egy-egy sört, és kész. De akkor az te vagy. De az nem én vagyok. De én egy ilyen kis kívülállónak tartom magam, egy videósnak, sofőrnek, vagy hobbisofőrnek, akinek kamerák vannak a kezébe. Semmi többnek nem tartom magam. Se nagynak. Mennyire vannak jobb sofőrök? Figyelj, a jó sofőröknek nem tudom, tehát ez olyan, hogy mint vannak ezek a kamionos versenyek, ott megnyerte egy ember. Ugye én ezt sérelmeztem, és annak van az 5 tengelyen című verseny, ott maximum Magyarország benevezettek között Magyarország legjobb nyerges sofőrét találod, és ezt mondtam az egyik kollégámnak, hogy páron azt gondolják, hogy én vagyok a legnagyobb. Hát forgózsámiasra tudok tolatni. Hogy lehetnék már a legnagyobb? Mire lennék nagyobb? Ha Moszkvában sem voltam, nem lehetek nagy. Erre a Moszkvás annyit, hogy aki így gondolja, az is volt egy ilyen negatív komment, hogy nem voltam Moszkvában, én nem is vagyok kamionos, akkor nem vagyok kamionos. Tehát nem tudom, nekem valahogy nem fáj ez a dolog, de akkor szerintem az USA-ban lévő sofőrök se voltak. Ugye az amerikai valószínűleg nem volt a büdös életben Moszkvában kamionnal, akkor ő se kamionos. Nekem nincs bennem ilyen. Nem tudom. Én Nyugat-Európát szeretem. Van, akinek az fáj például, mert hogy te nem jársz Magyarországra, te nem tudod mi ez, most te ott ülsz a jóba, és nem. Ezeket azért nem értem, ezt valahogy te mondod. Ez kicsit úgy jönne nekem, hogyha te szart teszel, akkor ez egyen mindenki szar. Tehát ki mondta? Tehát nyitva van a határ, ki kell jönni, el kell jönni, és akkor csinálni kell itt. Ha neked szerinted itt jobb, akkor csinálni kell. Tehát én soha nem vágtam fel, hogy na Magyarország, vagy na. Én itt élek, én ezt tudom bemutatni. Én Magyarországon, tehát ott van lakásunk, ott szeretnék élni, de dolgozni én csak Nyugat-Európában. Ezt ki is mondom, azért, mert nekem már ez az életem. Én itt tudok normálisan. Én nem ismerem Keletet, elismerem. Tehát én nem ismerem. Se Románia, Ukrajnában ugye voltam, Kijevig magamban is voltam, de én nekem nem jön be. Nem tapasztaltam úgy ki, mint itt Németország, Franciaország, Benelux, érted? Tehát én ezt tudom bemutatni. Hát
de nincs kiírva sehol, mindenki más rajtam kívül hülye. Szóval nem tartom, srácok, magam egyáltalán valami hű, de spéci sofőrnek. Azt igen, úgy gondolom, hogy tolatásban nem vagyok rossz, nagyon sokat gyakoroltam, tehát ez, amit látsz, ez azért rengeteg gyakorlás hétvégi pihenőkben, régen még kivetted a korongot, és akkor itt tolatgattál. Engem lekötött az, hogy építgettem pályákat, és a lehető legszűkebb helyekről is be tudjak tolatni. De hát én ilyen vagyok, nem kerültem el ezeket a szituációkat, de az, hogy én lennék a legjobb, de úgy is vagyok. Maximum kommunikatív vagyok, tudok videókat szerkeszteni, van hozzá egy kreativitásom, egy érzékem. Igazából ennyi. Tehát soha nem volt ki, hogy én vagyok a legnagyobb. Több, mint kamionos. Ugye ez csak egy név. Tehát annól, amikor elkezdtem ezt a YouTube csatornát, gondolkodtam, mi legyen a név. Gondolkoztam a témán. Mi az, ami kellene az embereknek? Ugye persze az első volt a betanítás, erre mindjárt kitérek. Volt a betanítás, jött ugye az, hogy én túrázással szeretnék, hogy ezt is beszeretném mutatni, főzés, és ilyenek. És gondolkoztam, mi ez? Ez nem kamionos. Életmód, kamionos életmód. De nem, hát akkor az meg betanítások, hogy több, mint kamionos. És ez innen jutott eszembe, hogy legyen akkor több, mint kamionos. Nem én. Semmi. Van, aki így hív, hogy hát te több vagy, mint egy kamionos. Nem vagyok több, azért kevesebb vagyok. Hát mit érdekel engem? Tehát ez csak egy név, egy csatornának a neve, bár ugye ott a név igazából ST22 Lacika, de az csak egy csatornatév. Semmi több. Tehát nem tartom én magam többnek a másiktól. Hát nem is mondtam soha egyébként. Én legalábbis így gondolom. Nem mondtam soha. Nem vagyok oktató, hát ne oktassak. Egyet kell veled értsek. Tehát maximálisan megint csak ugye hibáztam benne, hogy oktató, tehát online kamionsofőr oktatás, azt hiszem így volt a név. Megint csak ugye az ember gondolkodik, hogy milyen videó címet adjon a videójának. Nem tudom, ez jutott eszembe. Amikor ugye már láttam, hogy ez pár oktatónak zavarja a szemét, mert hogy nekik van róla papírjuk, meg mit tudom én, jó, rendben, legyen akkor mindenkinek boldogsága, el is fogadtam, igaza is van, betanítás. Ugyanis bármi hihetetlen betanító sofőr már fél éves tapasztalattal lehet bárki, ez így volt nálam is, tehát én is már fél éves pályafutásom alatt már betanítottam sofőröket, tehát nem vagyok oktató, saját tapasztalatomat adom át, amit megtapasztaltam, tanultam más sofőröktől. A tahográf, na igen, a tahográfos videóm az sok embernél kiverte a biztosítékot, az első videóm ugye maximálisan hibás volt, tehát abban rossz volt a megfogalmazás is, illetve azért az egy nagyon összetett dolog, tehát én az alapokat tudom elmondani, de nem tartom benne egyáltalán magam mágusnak. Én azt azért gondoltam, hogy megcsinálom, mert a könyv, illetve bizonyos oldalak eléggé bonyolultan fogalmaznak. Ő érti azt, amit leír, de olyan hangzatosan, túl sok idegen szót használ, paragrafusokat idéz, és belezavar. Az átlag ember, a józan paraszti eszű ember nem bírja felfogni. És ezért gondoltam, hogy akkor én megszólalok, mert talán tudok kommunikálni, biztos, de talán tudok kommunikálni ezen sofőrökkel. Az első videó hibás volt, ugye annól elég sokan belém kötöttek ez miatt, de ugyanaz volt a probléma, hogy leszólással. Tehát nem elmondták a hibákat, hanem így jöttek, mint a csorda, tudod, hogy te paraszt, te hülye, te minden. Érted? Ezzel mit tudsz csinálni, azt, hogy nem foglalkozol vele, és ezt visszakaptam, hogy én ezzel nem reagáltam. Hát erre mit reagálsz, ha anyámat szidod? A másik, ugye kiadtam ezután egy javított verziót, amiben elnézést kértem az előző videó hibájai, elismerem, hogy hibás volt, most is elismerem, és a második videóban is felfedeztek 2 hibát. Az egyik hiba lenne az, hogy a 2 heti pihenőidő között meg tudsz tenni több dolgot. Tehát én kevesebb mindent mondtam el, például ha bejön egy 24-es, akkor már kicsit változik a dolog, de emiatt téged nem fognak megbüntetni, maximum több mindent megtehetsz ezáltal. A másik volt, hogy nem mondtam el benne, hogy be kell adni a reggeli induló országot, tehát azért most ezzel ne rohanjunk már fejjel a falnak, úgy gondolom, tehát az a videó már jó. Illetve mondjuk a munkaidőt lehetne még jobban kifejteni, de most nem erről szól a dolog. És térjünk ki arra, hogy kicsit a mai ember hibája, én úgy gondolom, az, hogy lát egy képet és rögtön ítélkezik. Ez egy óriási hiba, mert fogalma sincs még mit látsz. Minap felkerült a Facebookra egy Waberers-es kamion be volt borulva. Hát én nem, komoly. Tehát az, hogy na a kezdők, na a hülye, na az alkoholista, volt itt minden. Mi van akkor, hogyha én kicsit másképp látom a dolgot, és az a kolléga túrdefektet kapott, hogy belerántotta. Sofőr nincs is ott, csak befeküdt az árokba. Ja. Mi van akkor, hogy szívrohamot kapott, és ez a szerencsétlen csóringel meghalt?
Ja, ugye? Tehát lehet ezt nézni többféleképpen, és ki mit lát meg? Valahogy az ember, ha megdöglött a tehe, nem dögöljön meg mindenkinek. Valahogy ilyen, nem tudom, ne ítélkezzetek már előre. Én ezt tudom mondani, ne ítélkezz előre, kérdezz. És itt jön a taugráfos videó. Kaptam egy kedves nézőtől egy képet, és elküldték, hogy az oktató betette a videómat az oktatáson. És na hát, itt azt elszabadult a pokol. Na, hogy a magyar oktatás. Na, mert hogy leadta, az oktató ül, és ugye mögöttem megy az én videóm. Először is ezt a fotót én bármikor neked átfotósopolom olyanra, hogy pornófilm megy mögötte, tehát először is ez egy fotó. Ebben maradjunk, ez egy fotó. Ahogy ez csak egy videó. A másik, hogy te egy képet látsz. Mi van akkor, hogy az ember benyomta, és ment 10 másodpercig? Akkor is leadta. No, az volt a probléma az embereknek, hogy na már, hogy már az ilyen, na, hogy már most már ez oktasson az iskolákba is. Hát elmondom neked, jelezték vissza oktatók, hogy igen, például a svájci videómat több helyen ugye leadták. Volt, aki a vonatrálós videómat leadta, mert ezek tények. Tehát ezt be tudod így mutatni, ha az oktató egyetért vele, akkor el fogja mondani. Egyébként megnyugtatlak, a taugráfos videónak egy részletét beszélték meg, tehát nem az én videómból oktatták a gyerekeket. Még egyszer hangsúlyozom, ez arra való, aki nem értette meg, esetleg meghallgat belőle ezt a részletet, és hát ha így meg fogja tudni érteni. Semmi többről nincs szó, hogy most én vagyok a taugráf mágus, nem vagyok. Vannak emberek, akik ebből élnek, van, aki erről írt nagyon szép könyveket, meg kell vásárolni, el kell menni ilyen előadásokra, és kész. Ez egy ingyenes változat, megnézed, ha valami nem tetszik, akkor pedig nem szitkozódni kell, hanem elmondani benne a véleményedet, hogy mi az, ami nem tetszik kultúráltan. Ha én meg tudom csinálni, más is. Gyűjtögettem a negatív kritikákat, kérdezgettem hozzám közelebb álló embereket, mondjátok már el, mert oké, mindig veregetitek a vállam, hogy de jó, meg fú, na ez nagyon kreatív volt, de mégis. És Gábor mondta nekem, hogy neki például azt szúrta a szemét, ő egy nagyon fan, hogy ezt mondtam, hogy hát ha én meg tudom csinálni, te is meg tudod, de ez nem igaz. Például itt van most, nézzét meg, egy éve nem edzek. Látod, van rajta bőven felesleg, már megy a diéta, és hogy akkor nem tudod megcsinálni. Most azt mondaná valaki, hogy mi van, te nem tudsz futni egy fél maratont? Hát most nem tudok futni, sőt, szerintem 5 kilométert nem tudok futni. Tehát akkor ne így! És ebben valóban hibás voltam, ha valakit megbántottam volna vele, elnézést kérek érte, megint csak a kommunikációban volt a probléma. Bevételhez jutok, és akkor itt ez egy nagyobb fejezet lesz, ugye megjelent a könyvnek az új verziója, ugye ezt készültem is, egy csodálatos, tehát most nagyon-nagyon szép lett már. A Scania van az elején, ugye ez egy életmód receptes könyv, térkép van benne, ugye bevásárlóhelyek Németországban, és így tovább. Tehát ugye ez a saját szerzeményem, és tényleg a világon legjobb tudomásom szerint az egyetlen kamionos receptes életmód könyv, tehát erre azért büszke vagyok, bár úgy hallottam, hogy egy svéd srác is írt egy ilyen hasonló könyvet, ő az útjai során, amit ugye megtapasztalt ételeket, azokat leírta, az is egy baromi tök jó. Úgyhogy ez a könyv, ez is vitát váltott ki, hogy az emberek, amikor azt érzik, hogy na most itt pénzszaga van a dolognak, akkor már problémák vannak. Ugye pólók, és nem akarnak a dolgok mögé látni. Tehát nem egy valamit lát, jön egy ember, te hülye kamionostól megvette 4000 vagy 3900 forintért, és ennyi volt. Annyit látott, hogy kapta 3900 forintot, és nehogy már. Hát a lehetőség előtted is adott, hogy megcsinálj egy ilyen csatornát, és a magad módján segítsd az embereket, és talán majd egyszer te is itt fogsz ülni egy kamerával szemben, és magyarázkodsz. A másik pedig, hogy veheted a fáradtságot, és megírhatod a könyvedet, vagy bevásárolhatsz itt kamerákból, és akkor csinálod. Eleinte ugye nekem nem volt célom ezzel a csatornával. Tényleg annyi volt, hogy gyorsan átadom ami bennem rejlő tudás, és megyek. Ezt a nézők kezdték el kikövetelni. Annyira nem voltam képbe a YouTube-ba, annyira nem tudtam, hogy működik az a világ, hogy néztem, hogy van 1500 feliratkozó, és akkor jöttek ilyen kommentek, hogy feliratkoztam rád, király vagy. Mit csinálsz? És amikor sokára jött, mi ez, hogy felirat? Mi ez a számít? Mi ez a 2500? Én annyira önzetlenül akartam segíteni, hogy engem nem érdekelt ez a feliratkozó szám. Mai napig is tök jó, hogy mutatója a csatornának, hogy van 110 000 feliratkozód, és van 140 000 megtekintésed. Az azt mutatja, hogy valamit jól csinálsz, valami kell az embereknek ebből. De egy idő után, hogyha ez már
több lesz, mint csak hobbi. Valamilyen szinten munka is. Szeretnéd ezt fejleszteni, elengedhetetlen az, hogy anyagilag támogassanak a nézők. Ha te, ugye ma leülsz a televízió elé, és te választásod, hogy nem tudom, mik vannak, éjjel-nappal Budapest vagy Forma 1, vagy nem tudom tényleg, és azt mondod, neked ez tetszik, te ugye veszel egy előfizetést, és 5000 forintért van egy tévé előfizetésed. Na, ez ugyanaz a csatornánál, vannak lehetőségek. Van ez, hogy webshoppal támogatod, van az, hogy a videó alatt látható 5-6 reklám. Valaki ezt is sérelmezte, hogy teletömött reklámmal, mi a francnak ez? Mert igen, neked megáll a videó, csak elfelejted, hogy ebből van YouTube-osnak bevétele. Ha nekem elromlik, mit tudom én most, a kamerám elromlik, ez 150 000 forint ez a kamera. Ezt valakinek meg kell vásárolni. Ha tetszik a csatorna, azt fogod mondani, hogy folytasd, igen, én támogatlak. Támogatod vagy azzal, hogy végignézted a reklámokat, és ezáltal YouTube-os bevételt kap. Én elmondom mindig őszintén, helyek közel most ugye 1 millió felett tartunk havi megtekintésbe, tehát ez egy nagyon szép szám, most már nagyon régóta 1 millió felett vagyunk havonta, olyan 150 000 forintot tudsz ebből keresni, de én ebből fizetek például az angol fordításért. Jó? Tehát ezek nem ingyen vannak. Vagy azt mondom neked, hogy elmegyek, és ugye kaptam felajánlást, hogy a Renault Magnumot levideózzam, rendben. Hazamegyek Nyíregyházáról, utazzak el mondjuk Budapestre, benne van, mondok egy példát 15 000 forintba, egy napom elmegy egy ilyen kamionnak, kb. 5-6 óra a levideózása, utána pedig egy nap még a beszerkesztéssel, zenéket, vagy veszel hozzá, vagy találsz hozzá ingyenesen felhasználhatót, 2 napod elment rá. Eszközjei kopnak, és így tovább. Tehát kénytelen vagy azt mondani, hogy igen, köszönöm szépen, aki azt mondja, soha nem kértem. Nem látsz olyat, hogy valakinek azt mondtam, ezt vedd meg, mert ez a jó. Nem, azt mondtam, köszönöm szépen, megtámogattál vele, én köszönöm. Van egy ilyen lehetőség, tehát vannak a reklámok, van a webshop, illetve van a Patreon. Én ezt még nem reklámoztam, lehet, hogy talán a legjobb alkalom. A Patreon nálam is be fog majd indulni, választható. Én soha nem fogom ezt senkitől kérni. Ez úgy néz ki, hogy például adhatsz havi $1, akár, szerintem a csillagosig, és akkor azt mondod, hogy adok 200 forintot. Csak tudod, amikor van 100 000 feliratkozód, és 1000 ember így gondolja, akkor abból tudsz tovább haladni. Azt tudom mondani, hogy meghívott az egyik néző, hogy Laci, gyere el Svédországba, és nézd meg ezt. És elutazok, kamion félreállít, ez már egy költség, felülök egy repülőre, kimegyek, és csinálom. Vagy most itt vannak ezek az új kamion bemutatók, ugye megérkeznek az új Scania, az új Mercedes, persze megyek. Vannak tuning show-k, és én ebbe szeretnék átcsapni, én ezzel szeretnék foglalkozni. Kijutni Kanadába, eljutni Ausztráliába, és így tovább menni, és ha nektek tetszik az, amit én csinálok, akkor valószínűleg fogod támogatni is. Én nem fogom kérni, el fogom mondani, van egy ilyen opció, ha összegyűlik rá a pénz, én erre fogom ezt fordítani. Tehát ezt ne rosszallóan nézd. Ez sajnos így működik a világ. És ugye így jönnek a promóciós tartalmak. Sajnos sok YouTube-osnak azt mondom, hogy figyelj, jó, bereklámozod, adok érte X összeget, akár, hát elég sok pénzt lehet ezzel keresni, és bereklámozod, ez amikor promóciós tartalmat látsz, nálam ilyet nagyon keveset láthatnál. Engem sokan megkerestek már, én ezeket nagy részét elutasítom. 1. Semmi köze a csatornához. 2. Nem tudok vele azonosulni, vagy nem tudom hitelesen bemutatni. Jó, tehát ezeket az anyagi dolgokat én úgy gondolom így kellene kezelni, de bármikor kérdezhetsz, én mindig őszintén el fogom mondani, hogy én is, hogy cégekkel tárgyalok, mennék ugye cégeket bemutatni, munkafolyamatokat bemutatni. Én el szoktam mondani ezt, amikor összegről beszélünk, hogy mennyire jönnék el videózni, elmondom mindig, figyelj, nem nekem adod a pénzt, jó, a YouTube csatornámat, ha ezt tetszik, és van egy ilyen központibb kamionos csatorna, akkor ezt támogatod, és ezt ide fogod bele finanszírozni, mert van, amit én, mint privát ember, Dajka László, a bevételem, ugye, ami a KFT-ből van, ez egy külön dolog, meg van ez a YouTube, ami teljesen egy külön kassa. Tehát én ebben már nem akarok beletenni, én nagyon sokat beletettem ebbe, tehát ezt komolyan gondolom a jövőt, komolyan gondolom a YouTube csatorna építését, és ez egy költséges sport, az a helyzet ezen a szinten. Én csak egy ilyen csili-vili sofőr vagyok, hogy is szoktak fogalmazni, víz, az, vagy nem is tudom már, hogy mit lehet erre mondani. Figyelj, minden embernek van egy életterülete, igaz? Egy nagyon sokat vagyok a kamionban, bár amióta vállalkozó vagyok, ugye azért többet otthon, tehát most olyan 4 hét egy hétben, tudom, hát az egy hétet 9 napot állok, és én szeretem, tehát ki ne szeretne egy ilyen főképben, amikor tiszta, nagyon igényesen ki van ugye dolgoz, ugye a Lorenz Truck csinálta a bőrözést, mindenki vágyik rá, én úgy gondolom, vagy hát nem biztos, hogy mindenki, mert tudjátok, tegyünk különbséget kamionos és kamionos között. Az egyik nem rosszabb feltétlenül, mint a másik. Nem azért nincs neki benne bőr, mert neki nem kellene ez. Lehet tényleg nem kell, azért, mert
megélhetési kamionosok. Ez egy nagyon találó szó. Ha most végig mennénk a sofőrökön, lehet, hogy ledöbbennénk, hogy mennyien nem akarják ezt csinálni. Csinálják, mert megélhetési kamionosok. Ez nem rossz, ez ne egy rosszként lásd. A pénzért csinálja. Semmi másért. Ha ugyanezt megkapná otthon hentesként, akkor hentes lenne igazából. Vagy ugye a deviza vitte el ebbe az irányba. És azt el kell fogadni. Tehát rá nem fogod tudni erőltetni, hogy ő Xbox-hozza. Figyelj, ember, kijöttem, alig várom, hogy hazamenjek a családommal, és ott legyek, hogy nem akar itt vlogolni, meg biciklizni, meg semmit nem akar hazamenni. Vigye haza a pénzt, és a lehetőleg gyorsabban szálljon ki. Én sajnálom azokat, akik úgy tudnak élni, ahogy nem akarnak. Pedig a gyerekként, hát hogy emlékszünk rá, amikor az iskolában, már szerintem 8-osként megkérdezték, hogy mi szeretnél lenni, ha nagy leszel. És gondoljatok, hogy hány ember éli úgy az életét, hogy szomorúan megy be a munkahelyére, és szomorúan jön onnan el. Mert ő ezt nem akarta. És én ezen szoktam elcsodálkozni, hogy hát ez kérdés feltették mindenkinek, és én milyen jó, hogy egy szerencsés ember lehetek. Azt csinálom, amit akartam, amit szeretek. Bár gyerekként én nekem közöm nem volt a kamionokhoz, ugye bár 15 éve kamionozok most már, de én nem akartam kamionos lenni, tehát nekem a szüleim mutatták ezt az utat. Szerettem csavarogni, világot látni, vezetni, szórakozni. Én vagyok, mint egy nagy gyerek. Igazából mai napig nem vagyok egy ilyen komoly. Úgy szoktam gondolni ezt, hogy hát gyerekként se sírtunk, amikor játszani kellett. Az élet egy játék. És tök jó, amikor így tudod megélni. Sajnálom azt, aki nem így tudja. Ne felejtsük el, hogy azért ugye Magyarországon volt ez a deviza botrány, sőt mai napig van ugye a kilakoltatások. És gondold végig, nekem is volt olyan kollégám, amikor mondom neki, hogy figyelj, miért nem veszel? Tök jó telefon, olyan régi ócska telefonja volt, és mondta Laci, neki nincs pénze. Nem már. Ha 2500-at keresel, hogy nincs pénzed? Egy forintja nincsen. És ha csak ennyiben maradna a beszélgetés, azt mondod, hogy jó. A deviza elvitte mindenét, tehát bevállaltak ők egy bizonyos hitelt, de ma már nem ennyit fizetnek, és rettenetesen elvitte. Közben van 4 gyereke, az asszony megbetegedett, nem dolgozik. Ja, és 2500. Ja, mondom. Számolgatsz? Hát mondom, igen. És gondold ezt végig. Sokat keresel, rettenetesen sokat keresel, és lényegében elbuksz mindent. Nem tudsz még egy szaros telefont se, egy navigációt se venni. Ezt a részt is látni kell, és most ebbe az emberbe valamilyen szinten valóban lehet, hogy ez egy dühöt fog gerjeszteni, hogy te meg így élsz. Szerencsésnek tartom magam maximálisan, hogy én így élhetek. Nem is az, hogy most jobban gondolkodtam, a hiteleket én kizártam az életemből, hanem így alakult az embernek az élete, örüljünk neki, és a másokat ne leszóljuk, hanem próbáljuk akkor segíteni. Szerintem elég hosszú lett ez a mai videó, hogy egyelőre most én szerintem, remélem nem hagytam ki belőle semmit, ha igen, akkor kommentbe, kultúrát módon tessék leírni, és akkor fogok rá reagálni, akár ennek egy folytatását, egy második részt is csinálunk. Kíváncsi vagyok mindenkinek a véleményére, hogyan látjátok. Tehát a jövőben a csatorna merrefelé halad, tehát van ez az Egy nap velem című videók, ebből, ugye ahogy mondtam, havi 1. Ez azért is lehet havi 1, mert nem nagyon van történés, tehát bár vannak ilyenek, képzeljétek el, erről külön lesz szerintem egy videó, múlt héten majdnem meghaltam. Tehát amikor kéritek, hogy na a negatívról miért nem beszélsz, Szállalai Jóistennek ritkán ér, hát nem is a múlt hétben, még a héten vagyunk, a héten majdnem meghaltam. Erre az ember nem is biztos, hogy szépen emlékszik vissza, vagy vissza akar emlékezni, hogy mekkorát hibázott, mekkora barom volt. Képzeld, hogy leestem 2,5 méter magasból pofával előre. Mocskos nagyot pukkantam, megúsztam annyival, hogy itt a karom, itt itt vérzett. Itt volt Olaszország, ott az építkezésen amúgy megint oda küldtek, és az építkezésen leestem, elvesztettem az egyensúlyom, megcsúszott a kezem, és előre kiestem, de erről majd beszélek nektek. Ezután összecseszték a pótomat, nem tudtam kinyitni a pótot, 6 órát rakottam emiatt, 3 órát izzadtam a tetőn más pajszerra. Nézd, hála Jóistennek, hogy ritkán van ilyen esemény. Ez a hét, megmondom az őszintét, hogy maga volt a fekete. Ez befért volna egy ilyen 10 balszerencsés videóba. Ott kezdődött, hogy hétfőn már rossz referencia számot kaptam. Na mindegy, el fogom nektek mesélni, hogy kapjon, aki a negatívra vágyik. Nem értem, miért vágyik arra, hiszen a legtöbb néző, tudjátok mit néz ezeken a csatornán? Most
főleg ugye a magyarok, persze nagyon sok a külföldi, kézzétek, volt, aki már Angliából jött hozzám gratulálni, hogy nagyon jók a videók. Szóval sok külföldivel találkoztam, németek is vannak, szóval üdvözlök minden kedves külföldi nézőt is, hogy annyi szart kapsz az életben, ugye? Trollkodik a főnököd, az asszony, a gyerek, a munkahely, a hitel, a bank, és így tovább. És te most azt várnád el, hogy itt ömöljön a szar még egy kamionos csatornából is. Nem fog. Én egy pozitív ember vagyok, én a pozitívra fókuszálok, és ezt fogom bemutatni. Amikor te ide leülsz, és ez a visszajelzés, így feltöltődsz, hogy végre valami, amin el lehet aludni, olyan megnyugvást ad neked, hogy de jó, legalább neki jó. És igen, tehát nekem ez a célom. Én nem akarok a szarról beszélni. Van, mert hazudnék, ha nem lenne. Hála jó Istennek, én nem titkolom el. Olyan ritka, hogyha csak egy van, most ezt meg sem említettem volna, de ez most az a hét, ez tényleg duró volt. Úgyhogy én tovább építem, tehát ez az egy nap velem ezért nincs, mert nagyon kevés az olyan dolog, ami filmezhető. És akkor jönnek ugye a kamiontesztek. Kérdeztétek az új Mercedes-t, így van, tehát én már jelentkeztem rá, tehát én már megyek a Mercedes-t tesztelni. Jön ugye az új Scania, úgy tudom, hibrid Scania fog érkezni. Itt az új Ford kamion, talán azt is. Munkákat szeretnénk majd videózni, szóval a téma az van, ez a kamionozás az egy vége láthatatlan dolog. Jó, hogyha van kedvetek, tartsatok velem, és ezeket a kommenteket, aki troll, az úgyis trollkodni fog. Nem kell velük foglalkozni. Aki értelmes, úgy gondolja, hogy van mit megbeszélnünk, mert valahol hibáztam, akkor pedig, ha a stílusában tud változtatni, akkor én itt leszek, mindig itt leszek, én mindig fogok rá reagálni, láthatjátok, a kommenteitekre is reagálok, de egyenlőre én Facebook profilokkal nem óhajtok vitatkozni, mert gondold végig, kérdeztétek ezt is, hogyan kezelem az ilyen negatív helyzeteket. Van, aki lelkis. Van, aki nagyon lelkis, és át se gondolja, hogy mit tesz. Gondoljuk végig. Itt vagyok Olaszországban, felmegyek a Facebookra, én nem Facebookozok, de mindjárt kitérek rá, és mondjuk, mit tudom én, az USA-ból beszól nekem, hogy te mekkora egy gyökér vagy, és elkezdek vele vitatkozni. Miért, meg hogy, ő szidja már a múltjártól, kezdve már mindenkit. Elmegy vele 4 óra, egy rosszalló érzés van bennem, hogy fú, de pofán vágnám, ő meg lehet otthon röhög. És ezen így gondolkoztam, hogy hát én hülye vagyok. Tehát én egy Facebook profillal veszekszek, és ide jön a fülkémbe, és megtalál. Szóval ez a Facebookon való pöcsméregetés, ezt hagyjátok szerintem. Tehát nem szabad ebbe belemenni, mert tönkre teszed. Te behozod a kőkemény dark parkolót, behozod a fülkédbe. Nem szabad. Én ezt úgy kezelem, hogy az ember, akit meglátok, hogy rólam rosszat ír, letiltom. Tehát nem beszéltem vele soha, nem is ismerősöm, semmi, letiltom. Többet ennek az embernek nem fogod látni a kommentjét. Csoportokban, kamionos csoportokban én nem vagyok benne. Kamionos élet női szemmel, egy pár ilyen élet 18 kerékennek csak a külföldibe, tehát külföldiekben vagyok benne. Értelmesek egyébként, tehát jó posztok vannak, angol csoportban vagyok benne, de egy a lényeg, tök mindegy miben vagyok benne, én nem Facebookozok. Tehát én ritka, én úgy szoktam, hogy fogom a telefont, épp reggeliszem a kávét, benyomom. Facebook. Tehát ez a Facebook mánia, hogy Facebookon élni az életet, nem, nekem úgy gondolom, van életem. Nem ítélem el, akinek ez bejön, de amikor ma reggel a 8. ember egy csoportba bedobja, hogy jó reggelt, kávé, naplementes tau. Én nem tett hozzá az életemhez, így én ezzel nem foglalkozok. Persze megint én szerencsés vagyok, rengeteg emberrel tartom a kapcsolatot, kollégákkal is reggeltől estig itt elvácápolunk, vagy a feleségemmel, családdal, tehát nekem erre, de nem unatkozok magyarán. Illetve a videózás kitölti ugye az időmet, úgyhogy ez a Facebook számomra egy olyan jelentéktelen lett. Én szívem szerint letörölném, ugye a legtöbb negatív lényegében onnan ered, negatív komment. Unalmas, én azért vagyok már csak fenn, hogy a több mint kamionos oldalt. Akinek kell, ugye hangüzenetben szoktunk dumálgatni, veletek tudjak beszélni, ha ez nem lenne, én a Facebookon már nem lennék fent, ezt elárulom nektek. A privátomon is bejelölhetsz, de én ahhoz nem nyúlok hozzá, tehát tőlem hazudok neked, de szerintem az elmúlt 4 évben nem tettem fel privát fotót. Nem érdekel, nem posztolgatom ki. Itt a videózás, el vagyok vele, leköt. Itt a game, ott a sport, itt a diéta.
van az embernek, hála jó Istennek, privát élete, az pedig nem a Facebook. Ezen gondolkodjatok talán el, és mondom, az ilyen Facebook profilokkal való veszekedést hagyjátok szemtől szembe, egy emberre lehet beszélgetni, vitatkozni, de álnév mögé bújt emberekkel. Tehát még egyszer felteszem magamnak a kérdést, hát hülye vagyok én, hogy erre fogom költeni a drága időmet? Nem. Töltsük inkább azokkal az emberekkel, akik hozzátesznek az életünkhöz, akik előrébb akarnak vinni, akár őszintén megmondják a negatívot is. Hát ez fér bele a mai videóban. Kíváncsi vagyok a véleményetekre, ha van kedvetek, akkor tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!